Sziasztok! Ma megpróbálom a lehetetlent, vagyis az elképzelhetetlent, és fürödni fogok a jeges tengerben. Nem fürödni úgy, hogy úszni, de legalábbis bele fogok sétálni, aztán még meglátjuk, hogy meddig jutok. Fürdőruhát már felvettem, és nem sokára indulunk a fjordokhoz. Jó reggelt! Elvileg akkor ma megejtjük a fürdést is, bár majd még azért meggondolom. Képzeljétek el, hogy még én is tudok mellé nyúlni a dolgoknak, mivel foglaláskor nem tudtam, hogy húsvét lesz. Így nem tudtunk kocsit bérelni, mert itt nagyon szigorúan minden zárva van. Így, hogy fjordot lássunk, be kellett fizetni egy buszos túrára. És most itt vagyunk, úgyhogy azt nézzük meg, ahova visznek. Kicsit más tapasztalatot fogunk itt most szerezni. De hát ugye a fjord, az fjord. Kocsival is és busszal is. Úgyhogy ez tagadhatatlanul gyönyörű. Első fjord látogatásunk, és azt kell tudni róluk, hogy a fjordok tulajdonképpen a gleccserek által kivált hatalmas tengeri öblök, és a víz sokkal mélyebb, mint a tengeren. 3, 5, 6 és egy helyen 700 méter mély is a gleccser. Tengeráramlai melegen tartják, ezért nem fagy be télen sem. Ebben az apró kis halászfaluban a víz gyönyörű tiszta. Igen. És megtudtuk azt, hogy itt a színek a házaknak nagyon beszédesek, mert a bordó az a legolcsóbb festék volt, a sárga az ilyen közepes, és akinek fehér színű a háza, az gazdagságról árulkodik. És ez ma már mennyire igaz, azt nem tudom megmondani, de amikor megalapították ezt a halászfalut, akkor ez így volt. És a borítás. És most velem nem lehet beszélni, mert cicát lát. Mekkora cica. Svalbardról ki vannak tiltva a cicák, így most nagyon örülök. Csillag? Ó, valóban. Ott egy csillag. De van ott bicikli is. nem csak csillag, ott. Igen, hát igen. Bázálba, Hollandiába. Máshol meg bevásárlókocsi van benne. Megérkeztünk a sarkvidék Karib térségébe, ahol piknik lesz, és itt fogok megmártózni. Azért mondom, hogy megtegyem, mert azért kell hozzá egy kis lelkierő. Az a hegy inspirálta a katedrálist, amit a városban majd megnézünk később. Én már vetkőzöm. Kifordítom, mert utána akkor fogok belefutni a buszba. Te leszel első, aki bemegy, de 4-en jelentkeztetek, akik szeretnének úszni. Elveszem a sapkát. Indulj! Én is kipróbálnám, de nem szeretem a hideg vizet.
De a városban ki fogom próbálni, mert ott van szauna is. Én nem vagyok ilyen őrült. Gól, Krisztina, gól. Ez tényleg nem megy. Ő az egyetlen. Mindenki tapsol neki. Mindenki tapsol. Hideg? Igen. Na. Az a 4 jelentkező, az valahogy visszamondta szerintem. Túl vagyok rajta, átöltöztem. És iszok egy jó meleg kávét. Hát most, ha lenne időm, akkor esküszöm, hogy ide is becsobbannék. Megjöttek el. Egy kis halászfalucska. Annyira csöndes, hogy itt nem is javasolják, hogy megálljunk, vagy eljöjjünk, mert egyszerűen, hogy a helyiek nyugalmat ne zavarjuk meg. Így építik itt a norvég házakat. A szerkezet már itt látható, és csak összedobják. A háttérben megvan az alatt. A szigeten nem lehet megállni, csak akkor, hogyha itt foglalsz extra borsos áron hotelt, és hogy nem mondjam, hogy nagyon-nagyon borsos lehet, hisz egész Norvégia az. Így csak menet közben lehet fotózni, videózni, még bérelt autóval sem lehet megállni, mert óriási nagy büntetés van. Is a way of insulating the house to prevent the wind to go out of the house. The technique is to put mud on top of the roof, then grass, and then Szamaraj az idő nélküli hely, azaz a helyiek javaslatára csak majdnem eltörölték az időt, ugyanis beadtak egy petíciót a kormánynak, ami végül sikertelen volt, de az volt a tervük, hogy időmentes helyié tegyék a szigetet, mert mivel 2 hónapig nem kell fel a nap, majd 2 hónapig nem megy le a nap, ezért úgy gondolták, hogy mindegy, hogy valamit délután 2-kor vagy éjjel 2-kor csinálnak. Ráadásul a foglalkozásuk is lehetővé tette ezt, mert aki halászik, például annak teljesen mindegy, hogy azt a nap mely szakában teszi meg. Kicsit fanyalogtam a túra miatt, mert csak akkor megyek, hogyha muszáj, de ahova nem lehet másképp, de összességében nagyon, nagyon elégedett vagyok, és örülök, hogy eljöttünk. Ilyen kis rejtett fürdőhelyek vannak mindenhol, és lehet, hogy most már versenyt csinálok abból, hogy ne a meleg tengerbe menjek fürdeni. Ezt sokkal izgalmasabbnak tartom. Sokkal. És Tibort is rá kell vennem, hogy ő is fürödjön. Még egyszer? Ahol van szauna. Ja, Tibor csak ott fürdik, ahol van szauna. Pedig milyen izgi lenne most, hogy beszaladnál. Nem? Ismerkedik azért a vízzel, ismerkedik. Kitaláltuk, hogy elsétálunk oda a templomhoz. És most el is indultunk. Ilyen szép, színes házak a jellemzők városban. És ezek lakóházak, ez nem skanzen. Íme a katedrális, igen. De inkább egy nem katedrális a szó szoros értelmében, hanem egy ilyen design épület, amely egyik közelben lévő hegységről lett megálmodva. És íme a szép épület
Remélem, hogy nyitva van. Ezt nem vártam Norvégiától, és főleg nem itt a templomnál, ezt a koszt. Tibor lesekszik be, de nincs nyitva. Az alkohol probléma nagyon nagy lehet itt, mert most benéztünk a benzinkútra is, hogy hát ha árulnak valamit, és nem. És húsvét van, tehát szerettünk volna valamit inni. Jó, iszunk anélkül is, mindegy, de most ez olyan jó hangzik. Húsvét van, szerettünk volna inni valamit, és nem tudunk alkoholhoz jutni. Mit csinál a magyar ember? Annyit iszik, amennyit csak tud. Hát itt az most nem lehet. A legrégebbi része Tromsønak. A házak 13. századból vannak, nyilván felújítva. És szerintem az a villanyoszlop is lehet, hogy akkortól. Előbb meséltem a Mundsenről Tibornak, erre itt lépten nyomon belebotlunk a nevébe. Oda, abba a szaunába foglaltam estére. És utána beugrunk megint vagyis én megint, Tibor pedig beugrik a jeges tengerbe. Most olyat fogunk csinálni, ami máshol talán őrültségnek hangzana, de itt Norvégiában teljesen normális. Megyünk egy éjszakai szaunázásra, aztán utána hova ugrunk be? Hát nem a hideg zuhanyba, hanem be egyből a jeges tengerbe. Most nem annyira hideg, mert kint is csak 0 fok van, de hát majd látjuk, milyen lesz. Tibor már most didereg. Hát nem igaz, hogy nem lehet vele semmit kitalálni. Úgyhogy be kell, hogy ugorjon ő is a vízbe. Nézd? Be kell, hogy ugorjon a vízbe. És havas, hát Tibor talán el tetszett felejteni, hogy már nem Kolumbiában vagyunk, vagy Malajziában? Norvégiában vagyunk. A napos tél idején. Ez hihetetlen, komolyan. Aha. Itt, ha kijövünk, akkor utána be lehet ugrálni. Ott a check-in. Nem azon belül. Aha, igen, ez a férfi changing room. Így. Ide fogunk utána beugrani. És most azért felmegyünk még egyszer oda. Természetesen percre pontosan meg kell várni azt, hogy elérkezzen a mi foglalt időpontunk. 2 szauna van itt. A különbség az, hogy az egyikben lehet beszélgetni, a másikban nem. Meg mennyire hideg a víz? Hova fogunk beugrani utána? Igen, nekem is ilyen nagyon hideg volt azon a szigeten. De nem szóltam egy szót sem. Igen, nagyon-nagyon jó. Ennyi elég volt. Megint megyünk ki. Yeah? Okay.
csak szépet és mosolyogva. És a Tibor úszik, most egyre messzebb. Nagyon siet. Nagyon. Oh, okay. Ha tetszett a videóm, akkor lájkold, hype-old, ne felejts el feliratkozni, bekapcsolni az értesítéseket, így nem fogsz lemaradni a további tartalmaimról sem.